Hello, sziasztok, Basket megint Ulla vagyok, ez egy új felhasználó fiók. Medium 1, igen, az angol ágon a páncélvadászok felé fogok elindulni. Remélhetőleg minél tovább eljutok, december 31-ig van egy versenyem a testvéremmel. Nagyjából ennyi. Medium 1, angol 1-es szintű tank, valamiért az élre sorolnak minket. Nekem az alaptaktikám az, hogy ilyenkor fogom magam és lemegyek ide a kerítés elé. Nem tudom miért, én itt keresek egy barátságos bokrot, és bebújok az mögé. Itt gyakorlatilag így. Itt megállok, és szépen akit észrevesznek nekem abba belelövök, esetleg ki is lövöm. Kapásból egy lejtraktor. Nem is egy. És egy. Szupi találat. Félig megöltem. Itt egy medium 1. Szerintem ez is talált, bár nem írja ki nekem. Ez már biztos, hogy nem talált. Ilyenkor, mikor nincs mozgás, akkor én elkezdek mozogni. Hát, hogy valakit sikerül spotolnom. De olyat, hogy én spotolnák, engem fognak. De kaptam is egy találatot kapásba. Aztán egy lepattant. Egy kerítést talált el. Ezt nagyon nem szeretem, mikor össze-vissza lövöldöznek úgy rám, hogy én nem is látom őket. Ez is egy baromság. Rám lőnek, aztán kilépek a fedezék mögül. De akkor már támadjunk. Erre. Lejtraktor, fogalmas, honnan lőnek rá. Sikerül a motoromat kilőniük, és nagyjából ennyi, mert 3 lövést belém visz fél perc alatt, tehát így puk, és már meg is haltam. Na mindegy, remélhetőleg legközelebb több szerencsém lesz. Na hát menet közben váltottam az UC2 PDR-re. Nem tudom miért, viszonyatosan lassan hozta be, nem szokott ilyet csinálni. De nem baj, mert ez egy angol páncélvadász, egész jó. Hát én nem így szoktam kezdeni, csak ezzel így mentem. Fogtam magam és leszáguldottam a hegyről, nem tudom mi értelme volt. Akkor felgyorsultam 55-re. Aztán észrevettem egy BT2-t, rárohanok. Most elkezdek rárohanni, belém lő, elfordulok. És leütközni, közben tudok lőni egyet, és dettó meghalt ő is, úgy mint én. Nem tudom hogy, remélem nektek nem volt még ilyen, hogy belétek futott valaki, és te is meghaltál, meg ő is. Furcsa, de én közben még lőttem is egyet. Nem lövök, valószínűleg csak én halok meg. Pálya most Himmelsdorf. Engem kérdeztek, én általában vagy felmegyek a hegyre, vagy a Halál utcát foglalom el. Tudjátok ugye, hogy a hegy alatti utcát nevezik Halál utcának. Ott van általában a legtöbb kill. Írtam is, hogy menjünk a hegyre. Általában oda fölmegyünk, és onnan lehet irányítani. Onnan könnyű elfoglalni a bázist. Lehet lövöldözni le felé. Van ágyus üldésünk. Rossz utat választottam, elmegyek körbe, ahelyett, hogy egy rövid úton megcsináltam volna, egy szerpentint választottam. Na mindegy.
eljöttünk, így nagyon könnyű lesz birtokba venni ezt a területet. Nagyon kis. Egy kicsit nagyobb tankjaim is voltak a másik felhasználomba, és megszoktam, hogyha azzal neki megyek a fának, akkor egyértelműen kidönti. Ez meg neki megy a fának, legalább kicsit tolja, és csak utána dönti ki. Furcsák ezek a kis szintű tankok, jobban hozzá vagyok szokva ezekhez a nagyobbhoz. A másik fiókokban már Churchill-hetem, szintén angolákon. Bénázok, össze-vissza próbálok kanyarogni, kiszabadulni meg. Nem tudom, hogy sikerült ezt összehoznom. Közben meg már foglaljuk a bázist, úgyhogy gondoltam, megyek segíteni. Közben a killekben ők jobban állnak, viszont a bázisunkhoz még nem értek el szerencsére. Egy fél percnyi előnyben vagyunk. Ha csak nem sikerül replézniük. Megint lazán megyek 50-nel, dombol lefelé, ez egy pancárvásztó semmiség. Igen, és megyek bázist foglalni, már hárman vagy háromnál többen foglaljuk, és már háromnál többen belőnek ránk, ezért még kétséges, hogy melyikünk foglalja el előbb. Hát igen, most már nagyon jól állunk, viszont az a két-három tank lehet, hogy belénk fog lőni, viszont nem lenne jó. Ott még lőttem én is egyet, T-18-ban is lőszünk egyet. Jó, azt is kérem. Kilőtték. Megyek, hogy tudjam lenni a T-26-ot. És lőni. Lövök be és belesebzek 50-et. Fölendő, kilövöm. Viszont időközben elfoglalták a bázisunkat. És még csak most foglaltuk volna, de nem baj. Most a pálya megint Province. Most egy kicsit okosabban oldom meg, nem úgy, mint az előző csatánál. Most fönt fogok elmenni, egészen hátra. Onnan próbálok majd a bázisra kemperkedni. Go! Észre-szerkértve gyorsan, itt a Valentine átja a nagy testvére. Remélhetőleg minél hamarabb megszerzem. Egyébként a Batyammal való verseny a feliratkozásokra megy, úgyhogy ha tetszik a videóm, akkor egy iratkozzatok fel, mert lesz még belőle több is. Egészen 2014-ig megy a versenyünk. Addig még tőlem sok videót fogtok látni. Valószínűleg legtöbbet angol páncélvadászágon, de lehet, hogy másik felhasználóra töltök majd föl nektek másokat, nehéz tankokat, vagy ilyesmiket.
Sikerült bevinnem 81 találatot egy T1-6-nak. Itt arra számítottam, hogy a T18 kilép onnan. Nem jött össze. Sajnos ez a legrosszabb, hogy mikor mindannyian felfedezik, akkor egyet tudok általában csak sebezni, ha az elején lövöm bele, akkor nem én fogom kilőni. Itt vagyunk most kb. 4-5-en, nem tudom pontosan, és csak várjuk, hogy jöjjenek ide a tankok, de úgy néz ki, nem nagyon szeretik ezt a helyet. Nem akarnak ide jönni. És megint előbújt a T18. Viszont mielőtt eltalálnám, már bebújt a másik ház mögé. Elég gyors tank, a célzásom se a legjobb. Megint próbálkozok, de kevés sikerrel. És most úgy gondolom, hogy miért is ne. Előre léphetek. Viszont kapok pár laggot. Viszonyatosan belaggolok. Nem tudok mit csinálni. Segít a lánctalpam. És ekkor veszem csak észre, hogy ott van mögöttem a T82. Célzok. És mire észreveszem, erről valószínűleg a lassú internet tehet, mert egyszerűen nem tudtam menni sem fordulni. Ismét Malinovka. Ezt a pályát annyira azért nem szeretem. Valami megmagyarázhatatlan oknál fogva mindig szeretem megnézni, hogy milyen messze van tőlem a legtávolabb leosztott tank. Most 168 méter. Vicces, nem tudom miért. Belegondolok, hogy én vagyok itt, és tőlem csak 168 méterre is van még tank. Igen, és észreveszem, hogy ott van hátul még egy T-57 is, amit viszont nem látok. Közben elindul a csata, úgyhogy figyelek oda. Most alapból ide jövök le. T-18 kísér. Én kísérem őt, nem tudom. Igen, T-18 egy 40-et. Folyamatosan a kis találatokat. És nem értem, hogy miért én. Miért nem a T-18-at lövi. Valahogy mindig engem lőnek. Két életem, azt még PC-38 vége viszi, ami mellesleg sunyin elbújt. Ezt nagyon nem értem. De nem, a T-18-at lőtték, pedig az tökéletes préda lett volna nekik. Már levittek neki egyszer 40-et. Hát én ezt nem értem. Na mindegy. Hát akkor mára ennyi a videóból. Köszönöm, hogy megnéztetek. Sziasztok!